Lehet, hogy én állok itt, de a madzagokat ti fogjátok. Mert én mindig pont annyit mondok el magamról, hogy a többség számára még azonosulható legyek. Nem látod, nem látom, csak érzem, hogy ez a fogszabályzó a számban 22 éve ott lakik. A szinoníma szótára hatásorientált szelektív őszinteségre az én nevemet dobja ki. Mindig csak a biztosra mész, vigyázol sose légy láb alatt. Ez az ejtőernyő, mint az alzás Pesten, nem akartad, de valahogy mégis rád ragadt. Hogy túl biztonságos minden, amit mondok. Értelme van ugyan, de tétje nem. Hogy panelekre építem az életem. Hogy nekem a boldogság csak egy algoritmus, a férfiak meg két lábon járó kémiai képletek. Minden mozdulatom megtervezett, minden mondatom előre átgondoltam. Összehangolja az izmaim a kis agy. Szép lassan azzá válsz, amiről beszélni akartál, amit mondasz végre tükrözi azt, aki vagy. Nézd, itt jön a nihilizmus. Megfogadtam, ha újból összefutunk, legalább integetek neki. Jön, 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 én emelném a karom, de a kibaszott testem nem engedi. Marad egy önérzetemen végigfutó elektromos hőhatás. Az én alkotmányom a tehetetlenség törvénye, az életem meg egy zűrzavaros bábelőadás. Egy láthatatlan kaloda, a szemem redőny, a szám lakat. De ha az élet egy zűrzavaros bábelőadás, a háttérből kimozgatja az idegszálakat. Egy jó este nekem ilyen Marie Antoinette-es, hogy már a 16. Lajost küldöm el a picsába, hogy csak az alkohol képes kihozni belőlem az antimarionettet. Amikor eltérek a koreográfiától, és nem érdekel, ki látja. A színpadon Bánóci Beáta a diszkrét hibája! Túl hangosan beszélsz, meg sem ukkansz, nem vagy elég jó fején, a veszélyesebb lányokat szeretem. Tedd ki a melled, a nyelved, az elved, én itt a lelkem kiteszem, érted? Folyton lila foltos a térded. Célnál koncsunk a valóságod, és néha egy-egy célnál elszakad. Már ott himbálózik a holnap. A jövőképem egy rég megváltott early bird karszalag. És vannak itt ezek a cérnák fogságban, engem meg életben tartanak.